Nagytassó, üdvözöljük őket! Kategóriában 5. helyen végzett, 4-es számmal Padóc Antal, Magyarország. Egy tapsot hadd kérjek neki. És egy érem már is kerül a nyakba. 4. helyen végzett, 30-as számmal Kovács László, szintén Magyarország. Szeretném a színpadra hívni még, tehát a Axel Bauert keresném ide a színpadra, Hussein El Shafart, please on stage, és Baba Madhok urat szeretném még ide a színpadra szólítani, amennyiben megvan. Mert hogy a bronzérmes következik, egy iráni fiatalember, viccnek szántam. 3. helyen végzett, 61-essel Mohamed Javadi from Iran. Itt jár az érem, a kupa, valamint Nagy Bettina adja át a 10 000 forint értékű Szájtek ajándékcsomagot, valamint egy CEVE fotókönyv utalvány. Amelyet Hussein El Shafar ad át. Kategóriában ezüstérmes lett, 2. helyen végzett, second place, Amir Hassan Farahmand, Irán. Szintén jár az érem, a kupa, a 20 000 forint értékű ajándékcsomag, valamint a CEVE fotókönyv utalvány. Az első helyen végzett, in the winner is Said Ashgari Magdahan. Szintén érem, kupa, 30 000 forint értékű Szájtek ajándékcsomag, valamint egy fotókönyv utalvány. És valóban van egy Surányi Nelly Pilates bajnokokkal DVD, melyet Ignác Attila ad át, tehát ez is egy első helyezettnek a díja. És a fotósoknak egy nagy mosoly, közönségtől egy utolsó nagy taps, a versenyzőknek. Átadásról segít nekünk Török István, alpolgármester úr is. Köszönjük szépen! Thank you!